Most oda voltunk disznót vágni, ugye megálltunk a Tractor Supply-ba például, ugye amik kellettek dolgok venni, és megláttam egy gravírozott John Deere övet, na mondom, kis pajtást tesz velem haza. Tehát szépen szedtem szét a disznót, ugye megvan, levesszük a fejét, stb. Mm. Utána az a nyakrészből, az orjából szoktunk egy szeletet levinni, és azt már ugye vittük, ugye külön szedtük, és akkor megérkeztünk a szállásot, már csajok, már fokhagyma, vöröshagyma, só, bors, mind a két oldal be a sütőbe. MOKA Magyarok óriási kalandjai Amerikában. Ez hihetetlen. Kovács Tamás, fiatalember, annyira örülök, hogy itt vagy. Én is örülök, minden vendégnek örülök, de neked különösen azért, mert hallottam a Pétertől, mert annyira nem ismerjük egymást, hallottam a Pétertől, hogy neked az életed, a mezőgazdaság, az állatok, és hogy ne sértsek meg senkit, főleg téged, nem, meg a többi ilyen embert, mint te fiatalember, hozzáteszem, aminek nagyon örülök, hogy fiatalember, hogy kicsit ilyen ez a parasztvilág, ez neked úgy bejött, és megvan, ugye márkás pólóba vagy, pont ehhez kapcsolódó történet. Régebben számomra ez semmit nem jelentett. Nagyon sokat láttam, nagyon sok ismerősöm, barátom, sőt apukám is ugye rajongott ezért a márkáért. Nekem ugye a Rolling Stones, nekik meg a John Deere. És most szembesülök itt, hogy tényleg itt mennyi olyan traktor van, de majd erről is mesélsz. Igen, persze. Szóval azért jó, hogy itt vagy, mert neked ez az életed, és ez egy jó példa lehet a fiatalodnak, hogy nem muszáj Rolls-Royce-ra gondolni, nem tudom, mezőgazdasági gépben van egy Rolls-Royce. Hát igazából, a John Deere, igen, Rolls-Royce tehát, számol. Hogy neked a másik, más világ az, ami a Rolls-Royce, meg a dolog, a történet. Igen. Na erről mesél, hogy ez honnan jött. Tehát rendben. Kezdjük el a gyerekkorodtól. Gyerekkorodtól? Jó, rendben. Szüleid esetleg, nagybácsid, keresztapód, anyud. Jó. Először is köszöntök mindenkit. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek. Szóval, hát úgy a kezdetektől. Uh-huh. Szóval, oké. Ne izgulj, ez a lényeg. Jó, rám. De most látom rajtad, mert hát, amikor beléptél hozzák, akkor ilyen nagyon nyitott, jó fej, de most csak elkezdtél izgulni. Hogy csináld úgy, hogy mi is állatok vagyunk. Ilyen nagy disznók. Nem úgy. Szóval. Figyelj, várjál. Az a lényeg, hogy a Tomi az végig tud dumálni. A kocsival végig nyomta. Brr, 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 nyomta végig a dumát. Csak, és akkor, de az a lényeg, hogy beszélgetünk. Nem, azon a káros szóltunk neki, hogy nyomta. A másik pedig vissza erre a John Deere-re, amit hogyha majd mindjárt, ha egy kicsit fölállsz, hogy látod a kamerán, nézd meg, egy kicsit álljál fel, hogy lássák. Aha. Ez egy mezőgazdasági márka, igen. Ez tulajdonképpen ez egy traktornak a márka. Traktor márka, igen, meg mezőgazdasági, igen. Munkagép márka, ugye itt Amerikában, mert itt jóformán az szinte nagyon sok mezőgazdasági munkagép. Igen, csak a mikrofonba beszél, az, hogy majd... Bocsánat, igen. És na az a lényeg, mint hogyha Magyarországon te nem Dorkót, vagy Adidas-t, vagy Nike-t használná, hanem Zetort. MTZ, van egy ilyen nálunk otthon. MTZ. Belarusz, MTZ, jó, igen. Okay. De az érdekes, hogy hogy ismerősöm is vadász, meg szánt vet, meg minden ilyen dolgot csinál, a Béla, és neki például múltkor kiposztolt, hogy nem tudom hány éves MTZ-t vet meg, és még milyen csoda, és újra fényezték. Hát, igen, azok még anyagból vannak. Igen. De hogy a frazva? Tehát, hogy akkor ezt annyira megalkották ezek szerint, igen, nem? Hát ez igazság szerint ez a TS-eknek, állami gazdaságoknak az ilyen alap, uh-huh. alapgépei voltak. Tudom, és hány szóval. Darab gépe volt mondjuk egy TS-nek? Fú, hát ez most... Brutál mennyiség? Erre nem tudok választ adni őszintén, szóval már attól függ, mekkora volt az a TS, hány 1100 hektáron gazdálkodtak, tudod, de nagy rész ezek az alapgépek, ugye az MTZ, ugye voltak Zetorok ugyanúgy, mit tudom én, voltak a Rábák, ugye, a 250-es, uh-huh. 180-as Rábák, Rábos Tiger, aminek ugye az alap a license, meg ugye az alapgép, ugye a Steiger, az ugye innen származik Amerikában, ugye a derékcsuklós járószerkezet, és a, igen, szóval ezek a gépek voltak, meg ugye a betakarító gépekben, ugye a Klassznak még az ősei, ugye a Medion. Most így mondod, hogy mondod ezek a dolgokat, eszembe jutott, hogy ugye az én apukám is, ez a állattenyésztés, mezőgazdaság, növénytermesztés, hogy akkor itt külön lehet választani, hogy van, aki csak specializálódik a növénytermesztésre, igen, így van. Másik része meg az állatok. De azon belül is, hogy állattenyésztésen belül például tudsz külön más kategóriába sorolni magad, vagyunk. De miért, hogy vannak a disznók, a marhák? Például, hogy sertéstenyésztés, és akkor mit tudom én, valakit
tenyész állatot, ami úgymond a szaporításra, uh-huh. szóval, hogy ő csak előállítja a kocát, például ugye a sertésről beszélünk most, uh-huh. a kocát, a kant, és akkor vagy például valaki csak így választási malacoknak így ezzel foglalkozik, uh-huh. vagy van ugye a hízó állat előállítás, ami ugye a húsiparnak mint külföld, mint belföldi szállításra állítanak elő de dolgokat. Azért nézek rád, és az nem rajtad nevetek, csak hogy látom rajtad, hogy elképzeled magad előtt vizuálisan, hogy akkor mit fogsz mondani, hogy mondasz? Én nem értem. Alapban félek ugye a lovaktól, félek a uh-huh. nagy marháktól, meg pikáktól, meg minden. Tehát nekem ez annyira nem vonzó. De biztos van millió egy olyan ember, meg gyerek, aki ugyanígy vonzódik, mint te, hogy bekattan neki valami még gyerekkorában, és akkor azt elkezdte vinni. Unokatestvéreimnél bekattant a vonat például, és azóta nekem bekattant a rockzene, meg a színpad, én meg ez. De van. Neked meg ez, és ez olyan örömmel. Ez nekem ez a mindenem, szóval ez nem csak a hobbim, nem csak ezzel foglalkoztam, én ebbe születtem bele, szóval akkor így elkezdhetek így mesélni, hogy honnan is indultunk, ugye? Ez jó. Ez szóval igazság szerint mi ezt harmadik generáció óta csináljuk, szóval ezt nagyapámék kezdték el annak idején, apai nagyapámék, szóval nekem nagypapám az a gazdakörnek gazdaköri tag volt, nagymamám ugyanúgy, és akkor ugye a TS-ek, ahogy felbomlottak, és ugye kárpótlási jegyeket kaptak ugye az emberek. És kárpótlási jegyekkel tudtak vásárolni földeket, stb. Erdőt, vagy erdőrészeket, stb. Ilyen dolgokat, tudod. És nekünk így indult, ez annak idején 31-2 hektárról indult ez az egész. 97-ben építették apa, illetve nagypapám az első házunkat kint. A köttönhalom, igazság szerint erről is tudok mesélni, a köttönhalom az ugye az Árpád korba visszavezethető történet. Ez Kunszent Márton külterület uh-huh. a 47-es út mellett, és ez a köttönhalom, ugye vannak a kunhalmok, nagyon nem akarok történelmről beszélni, ettől a helytől nem messzire, kb. 200 méterre van nekünk a birtokunk, és igen, ott van az erdőnk, homokbánya, stb. Wow. Úgyhogy ilyen dolgok, igen, és akkor ide, itt, ezen a részen, Kunszent Mártonnak mondhatni, ezen a részen vannak úgymond a legtermékenyebb földek, szóval aranykorona, ugye azzal minősítik a termőföldeknek a minőségét, az aranykorona értéken nagyon jó, szóval ilyen 35-40, meg az fölötti. És mi számít csúcsnak? Hát már igazából 70-80-90, hát meg ezek ugye a kötöttségi szám, szóval aranyféle kötöttségi szám. Szóval már ez ilyen 25-30-40-50 aranykoronás földek, azok már nagyon jók, igen. Szóval igen, akkoriban még mezőgazdasági, ugye onnan indult ez az egész, szóval növénytermesztése, szántóföldi növénytermesztése foglalkoztunk igazán, meg mellett ugye a háztájba nekünk ugye a veteményes, egy kisebb tételben. Akkoriban apa még úgy jobban megérte, akkoriban ugye a kis gazdaságok, őstermelők, ugye mi őstermelő családi gazdaság, illetve őstermelők vagyunk. És akkoriban még megérte így háztáiban jobban tartani kisebb tételben jószágokat, uh-huh. és ugye akkor még voltak tehenek, ugye akkor azok lehellettek, akkor voltak borjak, akkor apa reggel fejte még kézzel azt a 2-3 tehenet reggel este, akkor a tejelőkészítés, szűrés, stb., kipalackozás, kihorták, ugye a tejet, túrót, sajtot készítettek, stb., ugye akkor is voltak már disznók, akkor még volt nekik 2-3-4 anyakocája, akkor fiasztatta őket, adtunk-e választási malacokat, hízlaltunk is föl eladásra is, egészbe, vagy élőbe, vagy hasítva, ilyen dolgok, vagy már így a késztermék, ugye hurka, kolbász, szalonna, sonka, ilyenek, friss húsok, kicsomagolva, ilyen dolgok, aztán utána ugye, hogy gyarapodott a család. Én születtem ugye 1995-ben, és ugye ahogy a született húgom, Judit húgom, 98-ban akkor majd elkészült az első ház, ugye kin az első birtok, és a igazság szerint onnassuk kezdve pörgött be ugye, a történés. Te mikor álltál beleg először? Hány én éves igazság mellett? Szerint az első emlékeim, ami úgy visszaemlékszik, olyan 5 éves lehettem, akkoriban még, hát én folyamatosan ott sürögtem, forogtam ugye apáik körül a veteményesbe, kint, ahogy ugye beszélgettünk is uh-huh. itt a műsor elkezdés előtt, már hogyha hallottuk a kombájn, a traktor hangot, már mentünk, szaladtunk kifele, és zenefüleimnek, vagy így van, meg mindnyájunknak ugye természetesen, és igazság szerint
így innen indult, és ugye gyarapodott a család, ugye születtek tesójaim, mi igazából heten vagyunk testvérek. Uh-huh. Szóval négy fiú, szép. Három lány, én vagyok a legidősebb. És akkor ugye így gyarapodott a többiek is azért vonzódnak? Mindjárt. Nem, hogy is mondjam, mindjárt inkább a fiúknak inkább jobban a gépészet, uh-huh. gépészet rész, meg ugyanúgy az állattenyésztés is. A lányoknak meg a, igazság szerint inkább az állattenyésztés, ugye a lovak például, a Judit húgomnak, Andus húgomnak. Andus húgom, ugye ő a középső, szóval nem a legfiatalabb, hanem a középső húgom. Ő, ugye, mint említettem, ugye ő jár most a Hódműzővásárhelyen a mezőgazdasági karra, Szegedi uh-huh. Egyetemnek ugye a mezőgazdasági karára, és ő agronómus. Uh-huh. Szeret, agronómus vagy növényorvos uh-huh. szeretne lenni. Wow. És akkor de ugyanúgy érdekli őket ugye az állattenyésztés, állattartás, stb. Szóval mindnyájunkat, ez ilyen, tudod, nekünk ez a mindenünk, ez ebbe születtünk, ez nem csak egy hobbi, ez egy életforma, szerintem. Igen. Ez azért érdekes, mert... Péter, igen, te itt vagy, na mesélj. Igen, azért érdekes, mert most olvasok egy könyvet, és ilyen társadalmi dolgokról szól, és azt mondta benne, hogy régen nagyon sok, mindenkinek nagyon sok gyereke volt, és azért volt mindenkinek nagyon sok gyereke, mert ingyen munkaerő volt nekik a farmon. Szóval ez egy természetes dolog volt, és ahogy az emberek kezdtek el beköltözni a városba, mert minden automatizálva lett, szóval nem kellett annyit dolgozni kétkezileg, a gyerekek az inkább már inkább fejfájás lett, mint hogy ez, és azért volt régen mindenkinek 6-7 gyereke, igen. hogy ingyen munkaerő, így pedig azért lesz egyre kevesebb. De mindegy, ez, csak úgy mondom, hogy ez így érdekes a társadalom fejlődésében, ja. vagy merre megy a társadalom. Igen, mondjuk nem tudom, tehát én lehet, hogy ezzel vitatkozni, de hát ezt ugye, akik benne éltek abban az időben, ők tudnák elmondani, hogy tényleg igen. miért született annyi gyerek. Viszont azért gondold el, te ugye benne vagy ebben a heten vagytok, meg még plusz apa, anya, igen. 9-en, átjön még egy-két rokon, alaphangon 15-20 ember, ott van egy születésnapi. Karácsony, vacsora, születésnapi, igen, ja, hát az általában. Hát igen. Gyerek szempontjából. A rokonok, ugye, hát keresztülők, stb. Hát gondol, hát fú, én mondom neked, hogy gondold, de ez mekkora show lehet. Hát iszonyat, olyan kapcsolatok, hogy hihetetlen, igen. tehát igen. tudsz számítani a másikra, a 20-valahány emberből, biztos, hogy egy-kettő azt mondja, persze segítek pakolni, meg hurcolkodni, vagy segítek igen. levágni egy disznót, vagy tök milyen történés van, de hogy azért ennyi emberből már olyan kicsit, oké, folytasd te. Igen, szóval köszönöm. Igen. Köszönöm a szót. Igen, szóval hol is tartottunk? Igen, hogy gyarapodott a család, ugye, én, Judit húgom, Peti öcsém, 2001-ben megszületett, és akkor így a apa belátta már akkoriban a felvásárlási árak, meg minden nem tették lehetővé, hogy úgymond eladásra termeljünk. Ugye apát, azt még elfelejtettem, apa ilyen hobbi nyúl tartó volt, de annyi nyulat tartott, hogy már végén ugye abból is eladásra ugye ment. Uh-huh. És ugye igazság szaporodtak, mint a nyulak. Így van. És akkor igazából így a felvásárlási árak, stb. Nem tette lehetővé, hogy ezzel úgymond komolyabban foglalkozunk. Így belátták apáik, hogy inkább akkor térjünk át egy más vonalra. Gazdaságunkon belül elkezdtünk nagyobb tételmel zöldségtermesztéssel foglalkozni. Ezen belül ugye a burgonyatermesztés, krumpli, pityóba, uh-huh. ugye az erdélyek hívják. Szóval a burgonyatermesztéssel foglalkozni, akkor a vöröshagyma termesztéssel foglalkozni, én meg apa úgymond hobbi szinten már régebben is dinnyét termesztettünk, sárga dinnye, görög dinnye, még a régi retro fajták, ugye sugar baby. Pont vásárhelyen van a haverom, aki dinnyét termel, meg hát nagyon sok ismerősöm, barátom, és fú, tehát én dinnye függő vagyok, tehát az egyik függőség. Igen, fontos. Igen. Akkor a csemege kukorica termesztés friss piacra, a nagyrészt friss piacra, akkor meg hát az ilyen apró vetemény, tudod, az ilyen, mit tudom én, zöld borsó, zöld bab, cukini. Réparetek, magyarul az nem éppen, de igen. Szóval ezek uh-huh. tudod. És de, de ezt a végére tartogattam, hogy neked olyan tiszta a tekinteted, hogy ez annyira irigylésre méltó, olyan nyitott vagy, hogy valami hihetetlen. Köszönöm szépen. És ha sok ilyen gyerek lenne, mint te,
ilyen fiatal. Lehet, hogy nem is lenne ilyen rossz ez a világ. Nem rossz a világ, mert ez nem, van, de hogy látszik a tekinteteden, hogy kinyílik, amikor egy kukoricáról, egy dinnyéről. A mezőgazdaságról. Igen, hogy, erről beszélsz, de akkor ezt is a végére akartam. Nagy kérdőjel. Ezt majd Peti egy nagy piros kérdő, vagy zöld akármilyen kérdőjel tett föl. Mi a francot keresel itt Amerikában? Ez egy nagyon jó kérdés. Öt és fél éve. Igen. Itt is boldog vagy, de úgy mesélsz az otthoni dolgaidról, dolgotokról, vagy az életedről, hogy mint otthon lennél. Csak így kiugrottál hétvégére ide Amerikába. Na, erről mesél. Hát ez így indult igazság szerint. Ugye nekem keresztapukám, a keresztapám, ő itt él már 2012 óta, úgymond, hogy ő ide költözött, itt éli életét, és én őhozzá jöttem ki látogatóba. Én mikor nyolcadikos voltam általános iskolás balagásomon, őt akkor látom utoljára, és ugye utána ő kiköltözött nem sokkal rá, hogy 12-ből ugye Amerikába, és ő elkezdte az új életét, és én őhozzá jöttem ki 2017-ben, augusztusába, hogy gyereki Tomi, nyaralsz, világot látsz, rengeteg munkám van, már anyával elkezdett is szervezkedni, hogy nekem komoly tervem van a Tomival, szeretnék neki kocsit venni, hogyha megbízható, meg minden, stb. Akarok neki adni oda munkákat, stb. Szóval így a biznisz részében, őnek is építőipari biznisze van, General Construction-nál foglalkozik, ugye. Hát csak azért az egy picit távol áll. Távol áll. Pont az, ami neked... A mezőgazdaságtól így van. Mert hogyha neki itt lenne egy farmja, és 18 millió hektár meg kéne kézzel kapálni, igen. Szerintem inkább azt vállalnád, hogy simán neki mész, nem? Ja, az jobban tudod. Igazság szerint ja, ő is egyébként, ugye, hogy rokonság, szóval neki az anyukája, meg nekem mamám, ők testvérek voltak. Uh-huh. Ők ugye tótok voltak a származás alapján is, illetve a vezeték nevük is, ők, ők a jásságból származtak, és ugye utána Gabi, ugye ő leköltözött ugye az anyukájával, ugye Tiszaföldvára, mi meg ugye Kunszent Márton, ugye még a régi állami gazdaságba költöztek még ki annak idején, anya, meg ugye mama még akkor nem ismerték egymást apával. Ez is egy külön sztori, hogy ismerkedtek meg. Tálalj ki mindent. Hát figyelj, ugye akkoriban nagyon ment ugye akkoriban is ezek a nyári munkák, tudod, ugye aratáskor, még az ilyen kezdetleges kombányokkal, stb. Vízhordó leányok, stb. Csíplőgép, vagy nem tudom. Csíplőgép, hát igen, ugye a kezdetleges kombányok, hogy akkor bejöttek már az első modern betakarítógépek, ugye a Klassznak, például a betakarítógépei, és igazság szerint igen, mert akkor is apáik már így kezdtek így veteményezgetni, meg ugye volt a takarmányrépa, a cukorrépa, a kukorica, akkoriban még nem volt akkora gépesítés nálunk a mi gazdaságunkban, ergo ez azt jelenti, hogy jöttek ki napszámosok segíteni, kapálni, ősszel ugye betakarításkor ugye nem volt annyi hektár érdemes hívni kombányt, tudod, még nem volt annyira elterjedve a kombányra való betakarítás, és ugye jöttek az asszonyok kukoricát törni, ez volt egyébként az egyik emlékeim között, ugye amikor kicsi voltam, és akkor mentem segíteni, tartottam a zsákot, akkor kukoricát törtünk, apáik mutatták, stb. Még akkor közben benn volt ugye a nagyszülők félaház Kunszent Mártonba, és ugye oda vitték, ott volt a nagy kukoricagóré, ugye ott is ment a disznótartás, stb. És akkor ugye oda behortuk, meg ilyenek, tudod, ugye hántás, stb. Ugye fosztás, bocsánat, fosztásnak hívják, ugye, és akkor ment a góréba, és akkor az folyamatosan télen a jószágoknak darálni, stb. Tudom, ilyen nagy daráló. Még a kézi daráló utána meg lett csinálva, ugye elektromossal, meg minden, ugye morzsológép ugyanúgy. Igen, úgyhogy ezek voltak így ezek a dolgok. És igen, Péternek ez nem maradt ki, mert nem is tudott róla, hogy van ilyen. Tehát ő budapesti, tudod, ott nem nagyon morzsolt a kukoricát. Nem nagyon. Már lehet, hogy a környéken valahol, igen. Ne, teljesen igazad van, mert én amikor kérdez, hogy jössz, akarsz-e disznóvágásra jönni, vagy megnézed a videót, amilyen véres videó, mondom, én pesti gyerek vagy budai gyerek vagyok, szóval nekem... Ráadásul budai, igen. Nálunk a disznó az úgy volt, hogy elmentünk a közértbe, vagy ABC-be, vagy tök mindegy, hogy hívták, vagy most Aldi. Rántani hús, rántani valós szeretni. És akkor ott láttam, hogy úgy néz ki a disznó, és akkor úgy néz ki a karaj. A vidéken én ugye mindig magamból indulok ki, ott vidéken nálunk, ott a déli részen, ugye ott Hódmezővásárhely, Szeged magasságában, ott ugye biztos, hogy volt mindenkinek egy-egy rokona, aki vagy disznót vágott, vagy közel állt így a mezőgazdasághoz, mert ugye az egy hatalmas mezőgazdasági terület. Igen. És ez nekem ilyen megszokott
történet volt. Nem is minden héten voltunk disznóvágáson, de elég sűrűn, meg ugye a vadászat, meg minden hasonló dolog. Uh-huh. Viszont tényleg, hogyha az ember itt találkozott, kontaktolt ilyen budapesti emberekkel, hát számukra ez teljesen kimaradt. Igen. Főleg azoknál, akik ősgyökeres, tehát oda született budapestiek voltak, azoknak csak úgy döbbenet, és nagyon nagy százalékuk viszont imádta ezt az egész disznóvágásos hercehurcát, ami reggel 4 órakor elkezdődik, kis pálinkás. Balaszfogó pálinkás. De erről te tudsz mesélni, igen. Mert ugye ez is nagy szörű, te már itt kint is elkezdted, és nem is ennek akarunk reklámot csinálni, csak az, hogy itt vagy 27 évesen, tök energiával, fú, és akkor meséled ezek a dolgokat, ez jó. Igen, na, folytasd, ne is én beszélje. Szóval, igen, hát ilyen 2005-2006-7 környékén ugye még általános iskolás felsőtagozatos voltam, akkor már kezdtünk így áttérni inkább a szántóföldi zöldségtermesztésre, ugye, mint meséltem is róla, hogy milyen növényeket termesztettünk, csak elkezdtünk járni piacolni, helyi kis piacon ugye nálunk, illetve nagybani piacra, és akkor igen, inkább az, de ugyanúgy az, mellette. Várjál, bocs, közösszorul, csak az hogy ment? Tehát ugye piacon ott árulni kell, tehát hogy alkudnak, akkor engednik, tehát az is érteni kellett, hogy kereskedel, hát így muszáj volt. Így van, igazából nekem, én nagyon szerettem piacra járni. Igen? Szóval nekünk mindig megvolt a foglalt helyünk, ugye kedd, csütörtök, szombatonként volt nálunk piac Kunszamártonban, és ugye a helyi kis piac, és én nagyon szerettem. Szóval maga az előkészületek, maga a betakarítástól, az osztályozásig, ha kellett ugye mosni, osztályozni a zöldségeket, ugye kiládázni, ilyen kimérni dolgokat, tudod kiporciózni, például a krumpliba is ugye több fajtát termesztünk, akkor azon belül ugye, hogy melyik a sütnivaló fajta, melyik a főznivaló, ugye ezekben is megvannak, hogy milyen típusú, így a főzési szempont szerint, hogy A, B, C, hogy mit tudom én, salátának, vagy krumplipülének, vagy sütni, vagy ilyenek, és akkor ezeket a dolgokat mindent szépen tudott kiládázni, ha úgy volt, megrendelésekre is teljesítettünk már, mikor például a krumplit már így nyár vége, ősz eleje, ősz közepén ugye betakarítottuk már be forrott rendesen a héje, ugye be lehetett úgymond géppel takarítani, szóval megvannak hozzá ugye a betakarítógépeink, úgymond a kicsibe csináljuk, úgymond, szóval nem csináljuk, mint például beszéltük, hogy a Szeged környékén, ott például a zákányszék, a domaszék szatymazott azon a környéken, hogy igazából az a termőföld, ugye ott homok van, igazából az a termő közeg jó, ugye a legjobban a gyökérzöldségének, mint a sárgarépa, burgonya, stb. De ugye mi is termeljük, mivel nálunk is nagyon, nagyon jó, és ugyanúgy vannak, azt elfejtettem még mondani, vannak gyümölcsfáink, szóval még annak idején, hogy építették papámmal még az első házat, akkoriban a papának ugye az volt a kívánsága, hogy kisfiam, ez a ti ajándékotok, 50 darab gyümölcs van. Wow. Akkor utána jött az... Amiből lehet, hogy pálinka lesz. Így van, hát ez is sok évvel később, 10-15 évvel később, de már milyen, amikor igazán termi. Hát figyelj, igazából vegyesen minden, szóval kezdek például ilyen, hogy májusi cseresznye, az a linda cseresznye, ugye germezdorfi cseresznye, akkor megy, cigány megy, ne kérdezz, a cigány megy, azt tudom, hogy van, de abból is van 2-3 fajta, akkor ugye van szilva, ez a befűz, ez a magraváló, lekvárnak, valószínűleg a... Tudom, a nagy üstbe csinálták igen, a lekvárt, hát abban az üstben, amivel a disznóvágásra például főzzük, hogy az abát, tudod, a főzzük a húst, ugye, a hurkához például, vagy házi máshoz. Igen, ugye abban, igen, még a nagymama lekvár, tudod, egész napig kevergeted. Igen, igen, bugyogott, igen, sokszor az emlékek, vagy a budjant az ember bőrére, de ez hozzájár, szóval. És ilyen kis akasztófa volt, az a kellett így kavarni így a fából. Tudod, Tartilla, látod? Igen, így van. Nekem a nagyszüleimnél ott csináltunk lekvárt, és én imádtam nézni a tüzet, tehát én tökre el voltam, rakadtam rá, és akkor ilyen nappal. Rákavarni folyamatosan, hogy fontos, hogy lenne, igen. Ja. Így van. És utána meg a jó meleg szilva lekvárt tiltva voltál, hogy nem lehet enni belőle, biztos ettél belőle. Persze. Ugyanúgy disznóvágáskor, és mikor frissen kiszeded a húst, és akkor már egyből kóstolja mindenki. És utána megy a nagy rohanás a WC-re, mert igen. Igen, szóval igen, a gyümölcsák, ugye szilva, akkor ugye alma fajták, ugye a húsvét, rozmarintól elkezdve a starking, amit például az a red delicious, azt hiszem az a fajtának a neve. Idarettől elkezdve Jonagold, Jonatán, Golden,
szóval abban is bírsalma fajták vannak, stb. Bírsalma, igen, bírsalma igen. Befőtt. Igen, bírsalma sajt, bírsalma lekvár, igen, bírsalma leveset, igen, minden formátumban. Akkor van ugye egres, nem tudom ki, hogy hívja, mi ugye piszkének hívjuk, egres, ja, piszke, büszke, összmétek, összmétek ki, hogy hívja. Ugye az a zöld őrület, és kétfajta van, az egyik az nagyon igen. szúrós az ága, és igen. ilyen keserű, igen. a másik meg jó édes. Igen, ugye? Meg ugye, amikor már teljesen megérett, már mondhatni picit túlérett, akkor ilyen bepirosodik, ilyen rózsaszínes lesz, ja, ugye van a zöld, ilyen halványzöld, igen. És abból is van befőtt? Abból is, meg az, abból is mi például szoktunk lefagyasztani, befőtnek nagyon nem szoktunk elrakni, de, de lefagyasztani például szoktunk így gyümölcslevesben. Levesben, igen, ilyen vegyesen, tudod, ja. Na, szóval rendben, ezek, hogy... akkor, akkor ugye körte, vilmoskörte, nem is tudom milyen fajta még, vilmoskörte, ezt tuti, abból is egy pár fajta, akkor ugye őszi barack, sárga barack, ezek. Ezekkel a hektárokkal, négyzetméterekkel mindig bajba vagyok, de gondolom kimennék a földetekre. Igen. És csak így csodálkoznék, hogy egyszer képzel bevállaltam 12 hektár kendert bálázni, meg kúpolni. És kérdeztem, hogy, hogy ez mégis mekkora, de tudtam, hogy annyi pénzt kapok érte, hogy tudok venni mikrofon, meg hangfalakat. Igen. És mondták, hogy hát így hosszában addig tartott, van-e szembe egy erdősor. Igen. És tudod, mondom, milyen erdősor? Igen. És így körülbelül egy milliméter hát. Volt. Azt mondja, jobbra meg addig tart a következő kukorica földig, és a kukoricát nem láttam. És tényleg ez a 12 hektár, azt mondták, igen, de haladjak, mert ugye szeptember közepéig be kell igen. így csinál. Hát az összes rokonom, ismerősöm, barátom, mindenki jött segíteni, mert nem készültünk el. De csak az én sztorim. Igen, Péter? Vagyunk egy kicsit téged is szólni. Nem, nem. Igazából ez annyira nem tudok hozzászólni, mert ez mind a vidéki dolog. De hogyha már a melóról szólsz, én 84-ben kijöttem ide Amerikába a nagypapámhoz, és ő a szigeten lakott, ott a Greenwood Lake-en. És emlékszem, hogy 25 centet kaptam, hogy ha hínárt kigerebjéztem a, onnan a vízből, és egy darab ilyen nagy mennyi, 55 galonos, vagy az hány liter, az ilyen 200 literes hordóba betetted a hínárt, 25 centet kaptam érte. Egy hordóért? Egy hordóért. Egy hordóért. Hát akkor abból nem nagyon vehettem meg a Porsche-dat. Okay, de ne felejtsd el, hogy akkor voltam 10 éves. Yeah. Szóval, az, és Magyarországon szóval, már a munka, már akkor se állt tőled, te is szorgalmas családban nőttél föl, és Na, hát figyelj, hogyha így arról van szó, így, így kétkezi munkába dolgozok ezerrel. Hát figyelj, én is úgy kerülöm, hogy az szellem nem lehet mondani. De beszélgetni jó róla. Beszélgetni nagyon tökéletes. Ez ugyanaz, mint szereted a természetet? Nem, de itt van fényképen. Na, itt tök jól néz ki. De mindegy, oké, te jössz. Igen, szó, hogy a gyümölcsfák, ugyanúgy közben azóta már bővült, hogy a régi gyümölcsös, az új gyümölcsös, hogy a 2006-ban megépítették anyáik az új házat, a nagy házat, ugye már gyarapodott a család, stb. Ugye az kellett, és akkor... Neked ugye ott az... van rezidenciád? Szobá... Nekem persze, ugyanúgy. Hát igazság szerint úgy van, hogy ugye sokan vagyunk tesszük, szóval három nagy szoba van, ugye lányok, fiúk, lányok, meg ugye anyáiknak nagy szoba, ugye nappali, konyha, stb. Van egy ilyen kis elő, fedett rész, még csak ugye gangnak hívjuk, ugye. Gang. Hát igen. Ugye a boltív, ugye tégla boltív, és akkor az le van fedve, ugye ott szoktuk a disznóvágást lebonyolítani például, vagy hogyha, ugye azt elfejtettem mondani, hogy vannak tyúkok például, mostanság, ugye birka, és akkor, hogyha ugye ezeket is vágunk, mindent ugye ott csinálunk. Szóval igen, ezek a dolgok, és máj napig, most már ugye eljutottunk arra szintre, hogy vannak fúltkutak. Szóval nálunk az a probléma, tudod, hogy annak idején, a TS idején mindent, az utolsó talpatnyi földet is ki akartak használni, mindent ki akartak zsigerelni, stb. Ez egy más téma, erről nagyon nem akarok, csak azról a részéről beszélni, hogy az összes, ezáltal az összes öntöző csatornákat mindent megszüntettek, beszántottak, stb. És ezáltal mi ugye körös mentén lakunk, a hármas körös partján fekszik ugye Kunszemárton, és tőlünk körülbelül a körös az egy olyan 2-3 kilométer, hogyha lemegyünk ki a határba. Uh-huh. És akkor onnan szó, onnan lehozni a vizet, az nagyon-nagyon nehéz, és ugye ezáltal már eleve a jószágok miatt, meg ugye tudni élik azért, ahol állattartás folyik, ahol ugye, ahol, hát nem feltétlen állattartás, de ugye ahol mezőgazdasági termelés folyik bármilyen irányba, ott azért jó, hogyha van egy, vannak fúrott kutak, vannak víztározók, bármi probléma, akár ne adj Isten
tűz esetén ugye ott azonnal tudjon cselekedni az ember és oltani a tüzet. Szóval ez miatt is, hogy jószágok miatt vannak több furkutaink, vannak ártézi kutyaink, meg van külön, ami nem lett olyan mélyre lefúrva kód, de ugye azt meg locsolásra használjuk. Az. És van ilyen nagy gémes? Olyanunk sajnos nincsen. De viszont apának már nagyon-nagyon régóta... Tudod, a régi gémes nagyon, kód, igen, tudod. Nagyon-nagyon régóta álma egy ilyet. Ja. És csak ugye igazság szerint a tudod, mindig az idő. Gyarapodott a család, ugye ő is belátta, hogy mind beszéltünk is, hogy áltartás, ugye az rengeteg, az is olyan, tudod meg az a mezőgazdaság, hogy ott nincs ünnepnap, nincs születésnap, ott menni kell reggeltől estig, az év 365 napján ott menni kell, csinálni kell, gondozni az állatokat, stb. A disznósertés, a marha nem így van, kíváncsi az rá, nem, hogy kíváncsi, hogy neked mit van, így van, persze. Szóval annak inni kell, gondozni őket. Miért van az, és nem akarok politizálni, nem is azért kérdezem. Tehát miért van az, hogy egy kicsit, mint mi szégyelnénk, hogy mezőgazdaságban tök jók vagyunk? Mert olyan dolgokat meg tudunk csinálni, igen, hogy hihetetlen. Tehát, hogy miért kellett elvinni ebbe a vonalba? Tehát mondom, politikát félretéve. Hogy igenis, hát figyelj, oké, mondjuk azt, hogy nagyon sok részünk paraszt, a másik meg nem. Akár egy értelmiségét nézek. De miért kell azt szégyelni és kiirtani így? Tehát ez annyira nem tetszik nekem. Ez nekem sem. Meg például általános iskolában én, mikor voltak egy osztálytársaim, például az egyik osztálytársam, ő az egyik a legnagyobb gazda, most jelenleg ugye Kunszent Mártonban. Neki az apukája is ugye az volt, szegény Isten nyugasztal, ő nagyon-nagyon jó ember volt, az egész családjukkal tartjuk a kapcsolatot meg. Ők sokat jártak hozzánk bérmunkázni, szóval aratni, ugye nekünk nincs annyi munkagépünk, például ilyen, hogy nincs kukoricavetőgép, meg ilyenek, ilyen nagyobb beruházású gépek, mert igazából ennyi hektára bérmunkába megcsinálják, tudod, eljön egy traktoros, elvet gyorsan, stb. Gabonavetőgépünk az van, azt el tudjuk magunknak vetni, stb. De igazság szerint igazából próbáltunk a gépesítés most már a zöldségtermesztés részére fókuszálni, és ugye ezáltal kialakítani. De nem gondolkoztál, azon, hogy hazaküldeni ki gépeket innen? Gondolkoztam rajta, de még de nem kont, mondom kont, azt, soha nem mondom azt, hogy soha, ja. De megfordult a fejbe. Konténerbe bedobsz, kérlek szépen mindenből kettőt, egy megmarad, egyet eladsz, és akkor figyelj, mondjuk azért traktort hazaküldeni azért az komoly dolog, de az a helyzet, Attila, hogy igazság szerint már otthon is szól, például, hogyha ezt a John Deere márkát nézzük, ugye, ugye itt az amerikai piac inkább a nagyobb, mint autókban, mindenben például, itt a nagyobb teljesítményű gépeket gyártják, és egy kisebb teljesítmény, de ugyanúgy nagyobb a lóerő kategóriájú gépeket is gyártanak, és forgalmaznak Magyarországra, meg úgy Európa szerte. Jó, csak gondolom ott megvenni azért. Hát figyelj, igazság szerint ott is ki vannak alakulva, hogy ezek a dealershipek, ugye a kereskedő, mezőgazdasági gépkereskedő cégek, mint például a Kite, az például csak John Deere, a GCB forgalmazásával. Arra még emlékszem. GCB az például az egy építőipari gép, itt például az, itt Amerikában is tudod. Igen. GCB, Caterpillar. Igen, ugyanúgy. Igen. A kis markológia. Markológia. Kézed, otthon hazaküldesz egy ilyet, hát fú, mi király lenni. Hát a kis gazdaságban nekünk nagyon jó lenne például sokszor, de ugye nekünk nem igazából nem azt mondom, hogy nem termelnék ki az árat, de például az ilyen a rakodógép, ilyen gémes rakodógép, például, hogyha GCB-t nézek, vagy akármelyik más márka is, ugye New Holland, a John Deere, rengeteg német márka is egy gyártja például. Igazság szerint, hogyha jobban foglalkoznák állattenyésztéssel, állattartással, hogy ugye például ugye az állattartás, azt tudni élők nagyon fontos a mezőgazdasági melléktermék, ugye a szalma, ugye a búza szalma például, és ugye sajnos sokan már felszámolják ezeket az állattenyésztő helyeket, állattartó gazdaságok, és sokan csak leszedik a szalmát a földről, és eladják hőerőműnek például, vagy akinek például van állattartó telepe, az leszedi a szalmát, az beforgatja ugye a jószágok alá, ugye bealmoznak, és akkor abból szerves trágya lesz, és érett trágya formátumba kiuttatja a termő, földre termő. Mert azzal, igen, kiszórja. És akkor ezáltal nem zsigereljük ki a földet, ugye a humusztartalmat ugyanúgy növeljük a talajba. Szóval, igen, ez egy komplex dolog. De hogyha... Fú, most ne arra, hogy ezt mondom, de hogyha józan paraszt észre így tudod, hogy mit kell csinálni, hát a kutya mindenit, tehát akkor tényleg azt kellene csinálni, hogy... Nekem ez az álmom itt, Attila, szóval... Itt Amerikában otthon is nagyon-nagyon nehéz elkezdeni ezt nulláról.
itt is nagyon-nagyon nehéz. A műsor kezdetén meséltem ugye a Brianről, akivel megismerkedtem. De például, hogyha azon a vonalon én el tudnék indulni, már nem azt mondom, hogy egyből farmom legyen, hanem ott elmenni hozzá dolgozni, persze, tanulni. Azonnal farmod legyen, ne! Én nekem ez a vágyam, ez a mindenem, ez na az életem. De apudék mit szólnak hozzá? Apáik támogatnak mindenben. Igen. Szóval én nagyon-nagyon sok köszönettel, hálával tartozom nekik, hogy ő általuk lettem ilyen, mint amilyen most vagyok, hogy itt ülünk, hogy itt beszélgetünk, hogy ilyen, ilyen szeretettel, ilyen hogy mondjam neked, ilyen nagy dolognak számít ez nekem, nekem ez a mindenem, meg az egész családunknak, szóval én szeretném folytatni ezt a hagyományt, úgymond, ezt az életvitelt, ha nem is Magyarországon, de itt. És hála jó Istennek, kedves barátnőm, ugye ők ugye a Bakonyból származnak, Magyarországról, és ők is nagyon kedvelik ezt a falusi életet. Szóval szeretnénk majd egyszer, hogyha oda eljutunk, akkor együtt. Saját kis farm. Így van. Föltenni egy-két ól, nagy, igen. Mit nevesz Péter? Barn, meg ilyenek. De azért azt áruld el, hogy... hogy ugye már disznóvágásos sztoriaid is vannak itt, vannak kapcsolataid, akik farmon dolgoznak. Tökre kíváncsi lennék, hogy itt egy veled egyidős, vagy még fiatalabb kisrác, mert itt is azért vannak persze parasztok, tehát mezőgazdasági kisgyerekek, hogy ők hogy, tehát valószínűleg ugyanazt látják alapban, ugyanazt tanulják, csak hát ugye itt nagyobb a volumen, tehát másabb, ugye a gondolom a föld mennyisége is, amennyi igen van, meg minden. Igen. De hogy mennyiben, te belelátsz, mennyivel különbözik vagy? Még, hát még mielőtt elmegyünk oda, amikor megkérdezted, hogy mind nevetek, Attila, te mindig mondod, nekem az álmom, hogy a fiaimmal ott lennék a színpadon is rocker, yeah, és akkor itt a rocker csaj, meg ilyesmi, akkor, és valahogy így nézhet ki a Tomi álma. Figyelj! Yeah. Várjál, ez egy fent traktort látunk éppen, és hordja a szilást. Oké, várjál, csak okulatos. Direkt azért innen indítom. De ez Tominak a videója? Nem. Gyuli, ezt ismerem, ezt a csajt, ezt ismerem, ezt a csajt. Hoppácska. Magyarországon? Ez egy olasz csaj. Ez egy olasz csaj, és saját podcast oldal, meg ilyen videókat tört, szóval saját oldala van neki a YouTube-on. De nem csak neki, rengeteg csaj egyébként, rengeteg csajci dolgozik mezőgazdaságban, Európa szerte, világszerte, úgy Magyarországon is. Szóval, és erről szól a YouTube csatorna, hogy a csaj vezeti a kombájnokat, meg a traktorokat. Ez a traktort, így van. Ez most éppen hordja ez a csajszi a kukoricasilót, azt hiszem. Szorgunk, Szilács, nem, az szorgunk. Életem, na hát én lennék traktoros segéd, ha megkérne ilyen nagy dúzogva. De hogy ez jó, tehát ezt kell mutatni, hogy a fiatalodnak legyen egy ilyen választása is, egy B-variáns, tehát hogy nem? Igen. Tehát ez a mezőgazdaság, igen, meg állattenyésztés. Hol hagytuk abba? Ja, igen, hogy vágás, disznóvágás. Igen, hogy neked ugye most már van ilyen kond, de valami elindult itt is. Igen, igen. Szóval hát ugye én 2017 augusztusában jöttem mindenki Amerikába. Ugye én előtte, ugye én otthon Magyarországon, ugye én Kunszentmártonban jártam ki az általános iskolát, és onnan én elkerültem Hódmezővásárhelyre, mezőgazdasági iskolába. Nekem ugye a már akkoriban kisgyerekként, már 2006-ban például, hogy építették anyáik a házat, és aki jött kőműves hozzánk építeni a házat, ő ugyanúgy gazdálkodott. Szóval neki ugyanúgy vannak, ő például a liba tartással foglalkozik, meg ott is vannak földek, stb. Vannak birkái, lovai már azóta, stb. Ők is gazdálkodnak mai napig. Plusz ugye Bandi bácsi, Szabó Bandi bácsi, ő ugye ezzel foglalkozik, ugye, egy kőműves, és ő építette a házunkat. És akkoriban egy még kicsi gyerekkel voltam, ilyen ötödikes, 11-12 éves körül, és akkor kérdezte, hogy Tomikám, mi szeretnél lenni, a nagy leszel? És akkor én megmondtam, hogy tudod, már így bögdösött itt jól, hogy jót válaszoljál. kőműves, Bandi bácsi. Tudod, és akkor hát ezután gyorsan megfordult, ugye, hát mezőgazdász szerettem volna lenni, és hát még mai napig ugye a farmer, úgy hívják. Na, disznóvágás itt kint. Igen. Hát, hogy ez mekkora, nem, hogyha valamit akarsz, be akarod vonzani, és a vonzás törvénye mennyire mozog, és mennyire működik, ugye itt is megkapod ezt a lehetőséget, és valami kicsit... Nagyon nehezen, meg ugye körülményesebb,
meg minden. Szóval igen, hát vannak ugye itt is rengeteg farmok különböző államokban, hogy el tudsz, mint Upstate New Yorkba is például, New Jersey-be és South Jersey-be nagy rész elég sok ilyen farm van a Pennsylvania-ban. Mi Pennsylvania-ban voltunk barátokkal, itt Queensben élő barátaimmal, ővelük megismerkedtem 4-5 évvel ezelőtt a Pennsylvania-ban, Barton, ami van ugye a magyar hely, magyar kemping, ugye magyar Friends tanya. Of the Magyar Tanya, így van, Magyar Tanyán, és tartjuk velük folyamatosan a kapcsolatot, mindig ugye együtt sátrazunk, főzöcskézünk, együtt töltjük az időt így a különböző ünnepekkor, ugye, amikor ugye megyünk oda, és ugye nekik is ez volt az álmuk, hogy ilyet csináljanak, meg ugye ők is ugye igényesek, hogy ne tápos dolgokat, ne ilyen, úgymond junk foodot együnk, ugye ilyen szemét, kaját, és ez jó minőségű dolgokra, és ők már elkezdték ezt egy évvel ezelőtt, másfél évvel ezelőtt tervezgetni, hogy akkor kinéznek egy farmot, és akkor elmegyünk, utána járunk, stb. Uh-huh. Mert sok helyen tudsz, így New Jersey-ben is vannak közelebb helyek, tudod, de sok helyen nem engedik, hogy így konkrétan levágd ugye az állatot. Hanem ugye ott megvan a saját bűcsör, ugye a hentes mester, aki ugye levágja, úgy elkészíti neked, ahogy kell. És úgy megkapod. És akkor úgy megkapod, vagy úgymond szétszedve, úgymond alkatrészekre, vagy csak ketté hasítva, mint hogy otthon szoktak, és onnan sok ez azt csinálsz, amit akarsz tudod. Uh-huh. És ez a farm, ez azért is volt jó, hogy itt meg volt engedve az, hogy mi rendesen, mint az otthon disznóvágás, hogy megpörzsöljük, felmossuk, megpucoljuk, én csináltam az egészet. Az egész a nullától szakmai, a 21-esig. Igen, én csináltam így a szakmai részét, de azt azért szeretném kihangsúlyozni, hogy ezek a barátaim, igaz, hogy nagyon nem csináltak ilyet, nem volt ilyen berészük úgy fizikálisan, úgy, hogy ők csinálják, de viszont nagyon lelkesek, nagyon segítőkészek, mm-hmm. nagyon rendesek, pont Petivel útközben beszéltük, hogy sokszor félszavakból értett, hogy én például pörzsöltem a disznót, és hogy annak nagy hangja van, hogy a gázpalac, mm-hmm. gázpörzsöl, hogy megy, és akkor sokszor félszavakból értették, hogy ez kell, Tomi, ez, stb. Jön, ezért hozza, viszi, csinálja, tudod? Szóval, és ők is belelkesültek. Igen, és nagyon-nagyon imádták, nagyon-nagyon jó volt velük dolgozni, nagyon segít, tényleg egy áldott jó csapat, tényleg le a kalappal mindenki előtt. Én most akarom neked, hogy legyen farmod, a barátaiddal a saját disztókat tudjatok nevelni, és utána ezeket levágni, igen. és saját célra feldolgozni. Mellé az információt persze, megkaptam. Mellé ugye természetesen igen. a kukoricaföldet, mert várjál, volt az a zöld növény így ekkorára nő, és azt milyen teszi a malac, a disznó. A, disznó? Biztos, nem lóhere, disznó? Hanem... Ez egy gyomnövény, vagy ez egy gazdasági? Gazdasági. Szóval zölden etetik a disznóval? Aha, így levágják, így ekkor... Na mindegy. Na ennyi most az így értenem több. Én vagyok a pesti. Az én tudásom. Nem a lucer. Lucerna, hát igazából azt nem a lucernát, nem. Ugye a lucernából lehet fonni azt, hogy a szilás készíteni, az inkább a kérődzőknek a szálas takarmány. Ja, hát tudtam, csak tesztellek. Az ugye a birkáknak, ugye a szarvasmarháknak ugye a takarmánya, meg ugye abból csinálunk ugye a szénát, ugye ez a szárított verzió, abból lesz ugye a széna, ugyanúgy, mint a gyepet is, a lekaszálod, ugye a fű, uh-huh. ez a fűszéna, az inkább az. Mi a disznók, ahogy visszaemlékszek, ugye, hogy volt a veteményesünk, mondtam, ugye ott is ugye ugyanúgy vannak gyomnövények, stb. Ugye a folyondár szulák, az a szakmai neve, a folyófűnek hívjuk, például azt nagyon-nagyon szerették uh-huh. a disznók. Uh-huh. Azt nagyon, meg a disznó, szőrös disznóparé, azt is. Szóval, ugye tunélik a disznó. Peti, ezeket gyorsan dobáld be az ilyen képeket. Így van. Szőrös disznóparé. Írd a kis okos. Nem, mert most én is itt elkezdtem nézni az ilyen farmos videókat, aztán nem mindegy. De tudod, hogy az érdekes, hogy ugye én sokkal öreged, kétszer olyan öreg vagyok, mint te. De hogy abban az időben nekünk ugye mutatták ezeket a cowboy-os filmeket, és akkor ugye ott voltak marhák, minden, hogy annyit mutatták, hogy én már nem akartam oda tartozni. De most így, hogy már idősebb vagyok, és ezeket én ugye láttam a gyerekkoromban, mert megéltem, úgy tökre lenne néha a kedvem, tudod, hogy mit tudom, egy-két hónapra kiköltözni, hogy kitisztuljak, tudod? Igen. Tehát az agyamat, tehát amíg semmi másra ne gondoljak, csak hogy még be kell hordnom a szalmát, még a disznó alól ki kell szednem a cuccot, meg új kötelet kell vennem, meg mit tudom, milyen igen. napi problémák igen. vannak, hogy az úgy letisztítja az agyadat igen. a sok hülyeség baromság miatt, hogy az egy jó dolog, és igen, folytasd. Hát gondolj bele, nekem is most ez van egy kis hozzáfűzni való, nekem ez annyira nagy dolog, amit majd, nem tudom, Peti, majd bele, vagy belevágjuk ugye a műsorba. Én mondtam egy kis beszédet, ahogy elkezdtük ezt az egész disznóvágást, hogy nagyon szépen köszönöm, srácok, tényleg, hogy ide elhoztatok, mert ez nekem nagyon-nagyon sokat jelent. Neked az a kánaán. Így van, én ezt mondtam is nekik, hogy engem
paradicsomba hoztatok, srácok, komolyan mondom, és már az, tudod már az, hogy ugye ebbe a zsúfolt életbe, ahol élünk, ugye, igen, ti is itt Queensbe, én ugye ki New Jersey-be, igazából az Garden State, ugye, mint benne is van ugye a New Jersey nevében, a New Jersey államban, és igazság szerint, hogy kertes házak meg minden, de az még mégis jobb, mint ebbe. Én ebbe a belzsúfoltságba én nem tudnék élni. A kisebbik fiam kint szóval... volt, teljesen rosszul volt. Tehát mondta, hogy ez neki, ez be volt zárva ide, ő nem akarta, nem volt kíváncsi, ugye Manhattanre, nem volt, igen, kíváncsi ezekre az ilyen dolgokra, hanem ő is inkább ezt a gazdasági dolgot akarta látni minden, de hát én ugye akkor nem tudtam elvinni. Most már annyiból könnyebb, ugye például találkoztam veled, ha jönne, és őt ez érdekelne, akkor simán összehozlak, kiviszem hozzátok, vagy mit tudom én, szóval, vagy elmegyünk egy farmra, ja, és akkor ott mi voltunk egy olyan farmon, megengedték, hogy vezessem a John Deere kis traktor, de ilyen pici, uh-huh, volt, mini. Én mondtam, hogy csak a gyerekemnek őtőlem mehetek bárhová, uh-huh, a földön, sőt, és akkor mondtuk, hogy van egy gyerekem, aki erre gondolt, hogy, uh-huh, hogy jöjjön ki nyári munkára simán, itt van fólia, mindenféle fajta dolog, és akkor lehet csinálni. Mi van, Péter? Betegyem azt a videót, mert megvan. Jó, hogy akkor maradjunk. Itt van is. Ez volt a beszél. Várj, még állíts meg egy pillanatra. Azért látszik a barátaidon, ahogy néznek rád, hogy mekkora örömet szereztek neked, mert hogyha vettek volna egy új Adidas melegítőt, vagy Nike-t, vagy bármi hülye példát tudnék mondani, nem okozott volna neked akkora örömet, mint ez egész, hogy ott állsz egy ilyen ház mellett, ott van az asztal. Ez kint volt, kint készült a farmon, igen. Igen, tehát ez a te közeged, hogy, igen, látszik rajtuk, nézek, hogy ők is hogy örülnek. Igen. Bocsi. Igen. Na jó, akkor mehet? Mehet, nézzük. Hoztatok ide. Nagyon-nagyon-nagyon boldog vagyok. És remélem, hogy nagyon jól fog sikerülni minden. És mindenki jól fogja érezni magát. És jókat eszünk, kiszunk, bolatunk, palinkázunk, mindenkit. Kedves egészséget, egész mindenkinek. Igen, és ez azért jó így látni téged, mert hogy oké, okay, hogy biztos vannak autógondolataid, de hát nem az köt le, hogy most Porsche, Ferrari, Lamborghini. Van, az a része is. Az a része is, de hogy, hanem inkább ez... A pick-up truckok egyébként én nagyon-nagyon szeretem. Én ugye voltam kint, még a szakközépiskolába jártam, Hollandiába voltunk ki szakmai gyakorlaton, uh-huh, és ott a második helyen, ahogy voltam két, a második turnusban, ugye 13-ban voltam ugye érettség után, meg 14-ben nyáron voltam ki, és 14-ben vagy kint voltam, ott a főnöknek akkoriban Dodge Ram a pick-up truckja volt, bocsánat, igen, és nekem onnastól kezdve nekem az ilyen, az hát a, mondani, az álom autó. Így meg hát nekünk is otthon, tudod, a pick-up truck van, ugye, szóval akkor várja, terepjáró, már bocsánat, hogy jangolosan beszélek. Na hát Tomika, akkor te most az álmokat, élet, hogy odaadtam neked a pick-up truckomat? Hogyne. Mi odaadta neked? Hát figyelj, sajnos nekem volt... Volt egy autóm, ugye, az első autóm itt egy Volkswagen CC, és a karácsony hetében megadta magát. Életem. És Peti adta nekem. Ugye Petinél dolgozom, és ugye Peti adta nekem. És sokba fog neked kerülni, azt tudod, lelátszol magához 140 évig, tehát mi lesz így a farmal, meg az állatok minden. És ő tud majd kezelgetni azt egy kis számot. De várjál, a poén az, hogy kölcsön adtam neki a truckot, és közben a munkatársa meg szivatják, azt mondja, azt Tomika megkérdezi, hogy te figyelj, akkor most az olajcserét, meg a benzin, meg a kereket, azt mondja, persze, bazik, persze, hogy új kerekeket, minden, tudom, akkor hát használom, akkor azt mondja, kell új kerék, akkor figyelj, motorgenerál, új váltó. De nem, hát a srácok, tudod, szivatnak. Képzeld el, szóval, hogy ezt is meséltem már, hogy katonatársamnak a szülei mezőgazdaság emberek voltak, uh-huh, Szekszád is környéke, igen, és mondja, hogy hát elmegyünk hozzájuk, hogy azért, tehát a körbenézek, tehát ők azért nem annyira gazdagok meg minden, mert mondom, hülye vagy, Laci, hát haverok vagyunk, barátok, hát most ne, hol érdekel engem, hogy ti csóringerek vagytok, vagy nem, mert oké, tudtam, hogy mezőgazdaság, minden. Igen. Belépünk az udvarba, egy akkora udvar volt, a két focipálya uh-huh méretű, benne 148 darab ifa, ezek mi? Hát mondta, hogy nem vagyunk annyira gazdagok, mert hát ezek ifák. A másik oldalon ott állnak ezek a klassz kombájn, dominátor, meg a ezek, gondolom. Meg így, mondom,
Laci, miről beszélsz? Szóval semmi. Majd most átmenjünk a mennyasszonyhoz, akit feleségül veszek, majd hát ők már kicsit jobban állnak. Menjünk kocsival, odaérünk egy zsákutcához, és mondom, melyik házban laknak? Azt mondja, nem az egész zsákutca az övé. És itt dolgoznak az emberek, akik dolgoznak az ide, és akkor na, megláttuk ott, ők már jobb, ők már akkor John Deere-eztek, mert minden. Na, apukám, nekem ide kell költözni. Nem a maga mezőgazdaság miatt, hanem csak, hogy ki milyen gazdag, meg minden. Igen, és igen. Utána eljöttek hozzánk, meglátták a mi helyzetünket, na mindegy, ez csak egy alapján. Egyébként erre még visszatérve, hogy én mennyire is szeretem a John Deere márkát, én a kicsi koromtól kezdve én elkezdtem így gyűjtögetni, ahogy tudtuk, meg ugye kaptam úgy sokat ugye ajándékban, meg minden, de ez úgy otthon maradt, de én elkezdtem itt külön magamnak gyűjteni, szóval van egy igen komoly gyűjteményem, szóval igen. Traktorok, kombájnok, munkagépek, nagy kockabálázó ilyenek. Jó. Szóval nekem körülbelül van egy olyan 25-30-as gyűjteményem van. De olyan szinten már sokszor őrületbe kergettem például barátnőmet is. Neked minden egy John Deere-os majd, hogyha egyszer oda jutunk tényleg, hogy ez egy saját családunk, de stb. Neked nem lesz benne a házban sörös John Deere-os. Olyan szinten, hogy nekem én például az ősszer, talán mindig, hogyha így, ugye szoktunk itt is járni egy piacokra, ilyen flea market, ilyen bolha piacokra, és hogyha én meglátom egy John Deere cuccot, azonnal. Én nekem azonnal meg kell. Most oda voltunk disznót vágni, ugye megálltunk a Traktor Supply-ba például, ugye amik kellettek dolgok venni, és megláttam egy gravírozott John Deere övet, na mondom, kis pajtást jössz velem haza. Szóval ilyen szinten, szóval zokniim is van, meg hát nagyon sok dolgom. Akkor figyelj, egy dolgot kellene csinálni, írni kellene nekik, hogy itt vagy, te Magyarországról jöttél, és hát te ugye függő vagy, mit tudnak felajánlani. Ja. Sőt, egy világhírű podcastben is szerepel. És ezt a pólót használtad, tehát azért csengetének havi 3-4-5 ezret, azért az jó. Itt vannak egyébként olyan podcastről jut eszembe, egy olyan cégek, például én követem őket a Facebookon is fönn vannak, Instagramon is fönn vannak, nem tudom, lehet így persze, a social médiát nyugodtan mondani. Kimondani, ez a Millennium Farmer, ők azt hiszem, ők Texasba gazdálkodnak, ha minden igaz. YouTube-on is, vagy Facebookon YouTube, is? YouTube-on is okay. Vannak. Millennium Farmers. Oké, okay. Még mert nem akarok közbeszólni, de közbeszólni, mert azt mondta, hogy van neki 25-30 darab olyan John Deere-es dolga, és én azt hittem, hogy ilyen kombájnok, meg ilyen. Igen, most azért, mert amik közben makettek, beszélgettek. Rendes makettek. Ja, jó, van, oké, okay, melyik közben beszélgettek. Itt látom az a címe ennek a YouTube videónak, hogy 1 millió dolláros masin. Igen. Jézusom. Ez mondja, csak 600 ezer dollár. Igen. Jézus atyám, ez micsoda? Ez egy Heveder talpas járószerkezettel rendelkező traktor, ugye? Meg ugye a nem tudom hány soros kukorica napraforgó szóját tudnak itt vele vetni például. Itt ugye igazság szerint itt másabb a művelési rendszer itt Amerikában, ugye a földet, ugye itt például próbálják azt, hogy a mulcsot rajta hagyják, hogy a termőföldön, szóval például a kukoricaratás után nem az van, mint otthon sokan még, hogy leszántjuk. Ne hajtsd bele, Peti, jó, ez így nézzük közben. Kizsigereljük ugye a földet, hanem itt ugye rajta hagyják a mulcsot, és ugye azt él szépen megeszi, ugye egyéb olyan baktériumok, stb. Lebontják, amit lebontanak, és következő évben direkt vetőgépekkel magabba a tarlóba belevetnek. Wow. És olyan szinten itt próbálják nem túl kizsigerelni a földet, túl mozgatni a földet, hanem inkább segélyművelési, ezt ugye minimum tillage-nek vagy no tillage-nek hívják. A no tillage az azt jelenti, hogy abszolút nincsen művelés az előző kultúra után, ami azt jelenti, hogy egyenesen a tarlóba már vetik bele a következő növénykultúrát. A minimum tillage az meg az, mit tudom én, hogy kap egy segélyművelést, és akkor vannak már ilyen mulcsvetőgépek, és akkor azzal ugye belevetnek. Várjál, még amit mondod, a kérdés az, hogy Millennial Farmer, az a címe? Azt hiszem, Millennium Farmer, ez vagy Millennial Farmer. Yes, exactly. Okay, Millennial Farmer. Yep. Tomi, te bevállalsz egy olyat esetleg, csináljunk már egy kis reklámot el az egész sztorinak, bevállalnál olyat, hogyha föltesznek neked kérdéseket, akkor eljössz megint adásba és válaszolnál? Természetesen. Mert én szerintem, én azt érzem most, hogy ha valaki így megnéz téged, és kicsit szégyelte, vagy kételjé voltak ezzel szemben, mármint a mezőgazdaság, meg az állattenyésztése, hogy lehet, hogy föltennének olyan kérdéseket, amire te csuklóból tudnál. Bármire, figyelj, bármire nagyon szívesen válaszolok, bármikor, bárkinek erről így a szakmai dolgokról, mert én azt hiszem, hogy a szüleim, nagyszüleim által én egy nagyon jó alappal indultam, és én utána úgy szakmai dolgokkal is. De például szokták mondani, hogy amit az iskolában megtanulsz, az nem feltétlenül úgy van. Az életben. Így van, igen. Az életben, és például a mezőgazdaságot tekintve nem biztos, amit neked az iskolában megtanítanak, azt te majd az életben úgy fogod, vagy azon a módon fogod csinálni,
mint ahogy a nagykönyvben meg van írva. Tomi, én ahogy nézlek téged, nagyon szimpi vagy komolyan. Köszönöm. Hogyha nekem bejönne az élet, már pedig jövő héten milliómos leszek, ezt megfogadtam. Okay. Úgy legyen, én biztos szurkolok. Vagyok benne, hogy szerintem vennék egy földet, uh-huh. és lehet, hogy azt mondanám, hogy figyelj, Tomi, csináljuk azt, hogy 50-50%-ba kezde, tehát de ilyen baromi nagy földet, tele hangár, minden. Az egyik hangár mondjuk a kisvörösnek kéne, hogy tudjon festeni, de én sokat szuper. Kint lennék, és hogy kezdje valamit csinálni, és hogyha be tudod nekem bizonyítani, meg videókon keresztül, mint hogy az olasz Choice is, meg minden venni föl, hogy épp nulláról, hogy lehet fölépíteni. Majd mutatom neked olyan videót, hogy a Floridában voltunk egy olyan helyen, mi hogy, is voltunk most január esetében. Hogy a bikának, nem tudom, de ilyen bikához hasonlító igen. őrület volt, akkora szarva volt, mint ide a fal. Figyelj. És majd megmutatom neked. Longhorn. És így elkezdett, Longhorn. Igen. És így elkezdett fújtatni, meg így de a kerítés ott közül. Tudod egyébként, hogy melyik fajta marhából csinálják itt a steaket, meg már Magyarországon is kezd bejönni? Nem. Ez az Angus beef. Vagy van az ausztrál vagyú beef, uh-huh. de az a világ legdrágább szarvasmara fajtája, ami steak alapanyag, így van. Ugye itt, hogyha elmész akármilyen steakhouse-ba, akármilyen dinerbe, hogy a steaket tudsz enni, itt mindenhol ki van írva, már úgy a menün látod, hogy Angus beef, Angus szarvasmarhából készült, farm raised, vagy hogy... Én nem tudom, ehhez nem értek. Azt mondom, neve, hogy Angus Young, ugye az AC/DC gitáros. Gondoltam, igen. A Tomi a Wagyu beefről beszéltél, ami Japánban van, ugye? Igen, de én ezt az Ausztrália fajt, Ausztráliában is tenyésztik, akkor lehet, bocsánat, akkor lehet rosszul mondtam, igen. hogy lehet, hogy eredetileg Japánból származik, de Ausztráliában nagyon-nagyon sok igen. helyen előfordul. A Wagyu az a Japánból jött, igen. vagy Japánban van, és a genetikája, vagy magát, azt a gént úgyse fogják kiengedni, szóval az amerikai Wagyu steak az egészen más, mint... Nem engedik ki a genetikát? Nem, mert az ugyanaz... De hogy tudja bent tartani? Hát úgy, hogy ugyanúgy, hogy például sehol nem lett mangalica, csak Magyarországon. Így van, épp itt is van, mondani, itt van, is van. Itt is ja, csak van. Nagyon, de itt például egy malacot nem is árulnak, vagy úgymond tenyészkannak például kansüldőt, vagy tenyészkant nem árulnak. Igen, ha árulnak ja. is úgy malacot, úgy eladása, vagy valami, az ivartalan itt van. Igen, szóval beszéltünk a Wagyu beefről, uh-huh. és az úgy néz ki, hogy legalábbis az volt azt mondták, hogy zenét hallgattatnak a marhával, meg sőrrel masszírozzák, ami igazából nem igaz. De valami van, nem minden hazugságnak van alapja igen, azért. De a lényeg az, hogyha megnézed magát a húst, akkor ez ilyen úgy mondják, hogy marbleized, hogy úgy néz ki, mint egy márványos, hogy a maga a hús izomzatok között vannak a zsír, és ezért olyan szép, finom, puha, de ha megnézed az amerikai wagyut, ez egy kicsit máshogy néz ki, de majd kell mutatok róla. Hát ugye a tenyésztési eljárások, meg stb. Uh-huh. Ugye ez, tudod, hát ez, ja. igen. De igazából az egészséges hús, ami főleg grass-fed, mert most fűveletet, például igen. fűveletet ezt azért... még az előbb hozzátenni, igen. Igen. Mert most farm volt... Farm rész, hogy farmon nevelt, és akkor sokat kim vannak, uh-huh. például, hogy Hollandiában is kim voltam, uh-huh. ott egész évben kim vannak a jószágok, igen. mint a birka, mint a marha, killegelésznek a gyönyörű szép zöld. Igen, gyermek. Mert emlékszel, hogy most volt a ugyanúgy Magyarországon is, ugye? Uh-huh. Most a pandémia alatt látod, hogy nagyon sok állatot megöltek. Igen. És nem azért öltek meg, hogy belegondolsz, miért ölöd meg az állatot? Azért, mert az ilyen nagy farmtenyészet, azok olyan, ezek az állatok olyan betegek, hogy maguktól meghalnának, mert ja. a sok grain-nel, meg a takarmánnyal etetik őket, és annyira dagadtak, meg annyira egészségtelen. Mm. Azt gondold el, hogy ha valaki mondjuk, nem is akarom mondani, te egy emberevő lennél, hogy akkor ilyen kövér embereket, kanibál lennél, ilyen kövér embereket ennél, mert abban van a jó sok zsír, uh-huh. meg finom, és nem pedig a normál méreteket. Ja, például megnézzük a mangalicára, visszatérve a mangalica, ugye az egyik őshonos fajtánk, ugye. De az miért ilyen különleges? Azért, mert a mangalica igaz, hogy nagyon zsíros. Eleve azt hozzátenném, hogy legalább 2 év kell, amire eléri azt a vágósúlyt, másfél-két év között, mire eléri azt a vágósúlyt, hogy érdemes levágni. Uh-huh. A mangalica az sokszor ilyen arasznyi szalonna is, vagy majdnem egy arasznyi szalonna rajta szokott lenni. Gyú. És annak a szalonnájának, a zsírjának uh-huh. omega-3 zsírsavat tartalmaz, ami tudnélik nagyon egészséges uh-huh. az emberi szervezetre. Uh-huh. És ezáltal ugye az összes termék ezért is ilyen drága itt is, meg Magyarországon is, meg
bárhol Tomi, a világon tartják. Figyelj, ne szórakozzál velem. Tehát alapban ugye vegák vagyunk, tudom, pacalt eszünk néha. Igen. De most megint most azon vettem észre magam, hogy nyertem egy nagyot. Tehát, hogy, és még nem is láttad a termékeket, amiket most csináltunk igazából a disznóvágás lényegen, mi ott voltunk, ugye a hurka, kolbász, húsleves, sült hús, minden. Tedd le a telefont. Nem teszem, mert azért tedd le a telefont, mert el fog dobni. Igen. Várja, bejön a reklám, nem érdekes, hogy lehet, ez egy decline offer, figyelj. Na, így néz ki, látod, hogy ilyen marbleized, de nézd meg az árát. Ribá, azt a betyár. Jézusom. De ez mennyi? Ez 1700. Ez pántja, vagy ez egy darab hús belőle? 11 pánt, ott van, fresh per 11 pánt minimum. 1699 dollár 99, azt a akkor betyár. Akkor azt fordíts le magyarra, az 1700, tudom, de hát, fél millió forint. 1000, mondjuk 2000. 2000, mondjuk. Az 800. 800 ezer forint. Azért mondom. 11 pánd, az mennyi? Az 5 kiló. Az 5 kiló. De azt meséltem, hogy a múltkor a liquor store-ba ki volt írva az egyik dobozra, hogy 699, nem tudtuk mi az. Ez mi a liquor? Igen, pesgő. Hát ez igen, vagy egy jó minőségű víz. Két üveg van benne. Ránk nézett a kínai liquor store-os, és mondta, hogy nem nektek való. Mondom, köcsökség volt. Mondom, nehéz gújfélé, visszajövök, és megveszem az egész. Másképp félekeztem még rólam bátyát. A liquor store-odat, te kis csincsangjunk, hája, hogy ha. Na, hát tessék, ez az. Figyelj, az összegyereket azzal szoktam hűíteni, amikor sírnak, rossz kedvük, azzal, tehát beszélek kínaiul, de általában a déli, okay. A déli tájszólás. Hájj, mi a hong, kincsong, és tudod, összegyerek, de nem csak kamuzok, érted? Yeah. És, de gondoltam, hogy tudod, és hát ettől megváltozik. Tomi, figyelj. No, még jó, nincs rajtad a fülhallgató, mert közben, amikor dobáljátok, még a Tomi csinálja, bocsánat. Közben vérzik a fülem, de ezt az ember is fogja hallani. Hol is tartottuk, következő kérdés? Hát most már lassan vége a műsoron, csak keresem ezt a hülye bikát, mert ezt meg akartam mutatni, az ülő bikát. Akkor tök miért itt beszélned, hogy keresek neked bikát. Szóval még esetleg annyi, bocsánat, szabadban arra kíváncsiak vagytok, hogy milyen dolgokat csináltunk. Igen. Hát a disznóvágásom. Simán. Arra még úgy nagyon nem beszéltem. Hát simán. Szóval... Várj, kezdjük az, tehát ott kezdjük a sztori, hogy téged ugye megtaláltuk a barátait, hogy akkor úgyis ez lenne neked ezt a csúcs. Ezt már elkezdtük szervezni a november körül, igen, hogy akkor most megyünk, ugye ezen a hétfőn, ugye volt hétfőn ugye a Martin Luther King Day, ugye amerikai, igen, ünnepnap, és akkor így egybe lett kötve péntek, szombat, vasárnap, hétfő jöttünk. És ugye megcsináltad, és hála Istennek már valaki erről értesült, és nagy valószínűséggel téged felkérés, hogy erre légy szíves segíteni. Hogy és csak, ráadásul jön. Úgy, hogy tételezzük föl, hogy nekünk a Péterrel, mit tudom, mert szexfilmek kéne szerepelni, tehát nagy örömmel megyünk, te meg gondolom örömmel, és bár gondolom szexfilmek is jönni, de hogy de nekem ez mekkora öröm és boldogság, hogy azért ami a hobbira szerelmet. Főleg úgy Attila, hogy azt beszéltünk róla, hogy nekem ez úgy, hogy teljesen magam csináltam a szakmai részét, én ezt teljesen egyedül csináltam, szóval én pörzsöltem, a srácok ugye segítettek mosni, stb. Én szedtem szét, meg ugye úgy mindent, szóval úgy, hogy ez nekem ezért is nagy dolog, meg az, hogy itt én soha nem gondoltam, mondjuk 6 évvel ezelőtt. Föltetted valahová? Nem nagyon posztoltam róla képet, mert kellett volna. Figyelj, sztoriba raktam fel a Facebookra, így a kéztermékekről, meg ahogy megyünk, ugye, sétálunk, taktikai megbeszélés, ugye a pálinkázás, tudod, ugye malacszogó pálinka, stb. Szóval így igen, de úgy maga úgy azok a részek, ami nem publikus, nem mertem, tudod, mert aki ismer, így van. Na ő az, valami ilyesmi volt, ja. Ja, ez brutál. Open from Alabama. Meg hát ugye a magyar szürke marha mindjárt ismerjük, hogy annak is egész szép kis tülök szarva van lényegében. Szürke marha, azt is mi? Szürke marha, így van. Hát tudod, nem is tudom, hogy hívják, azt szerintem itt biztos, hogy nincs itt Amerikában. És erre beadott engem. Föl vagyok szarva, az ami. Ott van. Így van. Aha, igen. Hungarian Grey. És akkor ugye ott a csikós, vagy nem csikós, hanem a gulyás. Nagy kébe ki tudod tenni, Péterem. Életem. Igen. Erre jönne, lehet hülyeséget mondok, Rúzsa Sándor. A kocsmában nyeszörög. Hey. Ez az. Na,
Hát akkor ennyi volt, mára elmeséltünk mindent. Mi van a disznóvágásról? Igen, igazság szerint, ja, amiket csináltunk, ugye, hogy lett szépen szedtem szét a disznót, ugye megvan, levesszük a fejét, stb. Mm. Akkor utána az a nyakrészből, az óriából szoktunk egy szeletet levinni, és azt már ugye vittük, ugye külön szedtük, és akkor megérkeztünk a szállásot, már a csajok már fokhagyma, vöröshagyma, só, bors, mind a két oldal be a sütőbe, minden, és akkor meg közben, hogy fölt az aba, tudod, azt is, az abalé, a húsok, minden, kóstolgatni tudod, hogy szedtük kifele, akkor még a májnak picike, vagy valami, mert azt mindig utoljára szoktuk később beletenni, hogy az hamar megfőlt, tudod. Szóval igen, egy bőrke, akkor például, ami nálunk otthon ilyen tradíció, ugyanúgy, hogy például, amikor már föl van mosva a disznó, már ott állunk, hogy szedjük szét, nekünk ez ilyen tradíciós dolog otthon, hogy a füléből leszoktunk egy csíkot faragni. Persze, hogy a fiatalabb a disznó, mert ugye utána már nem nagyon tudod elrágni. És akkor ez ilyen régi böllér szokás, hogy a füléből csíkot levágunk, és akkor megkóstoljuk, a Petinek küldtem róla. Hogy Petinek küldtél mintát, megkóstoltuk, és ja, jó, jó. Meg a bőrke, meg ilyenek, tudom már, amikor meg is van fülve, akkor is. Szóval ilyen. Zseniális. Úgyhogy ugye, igen, csináltuk ezt, ugye a hurka, a kolbász, meg ugye a friss húsok, tudod, rántani való hús, ugye az a hosszú pecsenye, rövid pecsenye, vagy hát ugye karaj rész, ugye, ja, szépen felszeletelve. Én nem tudom, húsboltokban látom, ugye, hogy a disznók föl vannak osztalja egységeken, meg a marhák is, és igen, akkor ki lehet választani, hogy te igen, melyiket szeretnéd. Igen. Sokáig nem is értettem, hogy mi micsoda, mert annyira nem izgatott, de aztán, hogy rájöttem. Most meg megvága lettél. De nem is, oké, a kérdés az az, igen, hogy Magyarországon egészen más, mert Magyarországon van véres húrka, meg májas húrka, igen, de itt annyira a vér miatt nem engedik, hogy vér legyen. Szóval például itt nem is lehet véres hurkát kapni, szóval látok, ezt hogy oldottátok meg, hogy itt csináltatok véres nem hurkát? Nem csináltunk véres hurkát. Épp ez miatt. Ugye a gazda, akiknél voltunk a farmon, ő nem is engedte, hogy lássuk meg, hogy mit csináljuk, hogy konkrétan le van szóló a disznó, meg ilyenek. Szóval mindent ő csinált, és már mikor ugye kimolt a jószág, meg minden, fölvette a kis bobket rakotóval, elvitte a mázsára, megmérte, stb. Lemosta nekünk, és akkor onnastól kezdve megállapítottuk, hogy az a jószágnak annyi, és akkor onnastól kezdve elkezdtem csinálni. Meg azt mondta, csak különben, amikor majd beszélszök a mikrofonba, hogy itt nem ti mossátok ki a belet, hanem külön veszitek. Igen, ez ilyen tradíció igazából Magyarországon, hogy sok helyen régen az idősebbek, ugye nagyanyáink például csinálták, hogy a tisztónak a saját belét, ugye kimosták, kitisztították, kihártyázták, stb., és abba töltötték vissza a hurkát, kolbászt. Még lehet, hogy még Magyarországon csinálják sokan, de tudod, az nagyon nagy munka, Attila. Főleg hideg-hidegbe kint, tudod, ráfagy a kezedre minden, tudod. Megvan az is, mert mi is csináltuk, de igazából ezek a belek, amiket ugye a barátaim is hogy beszereztek, igazság szerint ez olyan profi szinten elő van készítve, ki van mosva, ki van hátyázva, stb. Minden, tudod, be van ilyen sós vízbe rakva, le van, azt hiszem, le is fagyasztva, hogy sóban rakják, bocsánat, csak utána ugye csak annyi volt, ki kellett most ebből a sót, langyos vízbe belerakni, és kész, egy ilyen műanyag karikára rá volt külön fűzve, vagy vastagbél, vékonybél, és onnantól kezdve úgy csináltad, úgy intézted, hogy akartad. Szóval, de akkor a barátaid büszkék voltak rá, hogy... A igen, Tomi megcsinálta. Én is büszke vagyok rájuk, hogy ilyen szinten ott voltak, és tényleg le a kalappal a srácok előtt. Ami nagyon érdekes, hogy a magyaroknak, hogy általában szeretik így átváltogatni a pénzeket, hogy azt mondtad, hogy volt egy 102 kilós disznó. 105 kiló, ami 233 pound volt. És hogy ez mennyibe került nektek, vagy ez hogy volt? Azt hát figyelj, a pontos összeget azt nem tudom, mert nem én intéztem, én csak ugye úgymond a böllér voltam, meg ugye segítség. Igazság szerint ez ilyen $2 $2 a... Volt pánt, ugye élő súlyba. Szóval akkor kb. $1 egy kiló körülbelül, ugye? Szóval akkor 360 forint egy kiló? Várj, most nem. Szóval egy pánt az 0,45. Igen. Igaz? Szóval $2 volt pántja, szóval akkor az olyan $4 volt. Fordítot csinálod, nem baj. Jó, oké. Okay. Nem? Nem, azt számít, hogy Magyarországon szeretik így átváltani, hogy menni. Szóval azt akartam az egészből kihozni, hogy elmennek ők ide a farmra disznót vágni, megnézik egy 102 kilós disznót, ami nektek akkor körülbelül olyan 105 kilós disznó, és akkor mennyi, akkor $200 kerül a disznó, vagy hogy volt?
Vagy nem, nem, $400. Akkor lehet, hogy neked van mégiscsak igazad. Hát azt mondom, mert egy kiló, egy pound ugye 0,45 kg. Igen. Szóval úgy szoktok általában mondani, hogy egy kilogramm azon két pound. Igen. Szóval, ja. Szóval akkor a disznó, akkor az nektek került $4 egy kiló. Szóval akkor, $400, ami átszámolva akkor ilyen 120 ezer forint volt. Nem, csak így észrevettem, hogy igen, igen. Észrevettem, hogy így szeretik Magyarországon átszámolni, hogy ez mennyi, az mennyi. Az üzemanyagárakat ugyanúgy, a távolságokat. Igen. Meg a hány óra van, tehát mindig elmondják, hogy nálunk délután. Hőmérséklet, amire most is beszéltünk, hogy útközben jöttünk, hogy a Fahrenheit 120 fok, hogy mi mennyi, stb. Hogy ők aztán... Na, így az átjátszom, bacskat, átcsítak, de ez pikát itt. De hogyha nekem eldrappozott, airdrop. Okay. Ott melyik részén voltatok Floridán? Hát Sarasota is környéke. Na, mi most len Florida Keyen voltunk, és ott Homestead, ott azon a környéken rengeteg, ugye az nem a Florida Key, ugye Miami alatt. És ott láttunk mi is. Ismerősünk, kérlek szépen, ő profi mesterlövész, uh-huh. És meg sokszor megbízták. Várj, Attila, ez annyira unprofessional, a képet küld át nekem airdropon. Ez így mutogatja, érted? Ez is, majd utána bevágod. Nem vágom be, hanem küld el nekem, és akkor ki tudom tenni a képernyőre. Annyira egyszerű. Mentés. Nem mentés, csak mentés küld el. Iszonyatos technikai felkészültségem, mert szegény tévénézőket, hallgatókat ment is az eszközre. Na jó, megcsinálom én. Kubába. Na szóval képzeljétek el, mesterlövész, meg olimpiai bajnok, meg mit tudom én, és fölbérelték, hogy elszaporodtak a vaddisznók uh-huh. azon a részen, és akkor ki kellett menni, puff, lövöldözni őket. Mert olyan mennyiségű vaddisznó volt, hogy már tényleg zavart. Károkat, meg mindent okoznak. Hát azok nagyon csúnya munkát tudnak csinálni. Amúgy. Meg rengeteg baleset volt, meg minden, és akkor lőni kellett szegény Edémnek, drágám, aki meg össze-vissza lőtte őket, és akkor hát ennyi a sztori. Uh-huh. Tomi, neked nagyon köszönjük, hogy itt voltál. Én szépen köszönöm, hogy itt lettem. Hogy elmesélted, hogy tényleg energiát hoztál, adtál nekünk, és remélem, hogy nagyon sok fiatal hallgató, aki vagy néző néz, azt mondja, hogy ezermillió kérdésem van, és a Tomit hívjátok el még egyszer. Így van, megtaláltok. Te meg jössz, ugye saját fúrgonod van most már, tehát trakod. De remélhetőleg. Hát a vágy, figyelj, hogy az álmoz meg lesz. Bízunk benne, hogy elfelejti, érted, és akkor ott marad nálad véletlen, és akkor kiscipő meg így járt. Na, akkor csináljuk, amit szoktunk csinálni. Sziasztok! Sziasztok. Találkozunk jövő héten, és Péter most pedig először mutogat. Oké. Ha itt ha belájkoljátok a YouTube csatornánkat, az nekünk nagyon jó lesz, és nektek is, akkor minden műsorról fogtok tudni, és ha pedig ide kattintotok erre a playlistára, ebbe érdekes, ehhez hasonló videók vannak. Sziasztok! A John Deere legyen veletek!